Kedves testvérek, Jézus példabeszédeiben mindennek jelentősége van, és ahhoz, hogy megértsük ezt a valóban nem is olyan nagyon könnyű példázatot, meg kell magyaráznom, hogy a jézusi példázatban szereplők, illetőleg maga a gíra, micsoda, és kik azok a szereplők. És ez azért fontos, hogy megértsük azt, hogy mi közünk van nekünk ehhez, akik beültünk ma ide ebbe a templomba. Van-e közünk hozzá? Most kedves testvérek, mi a díra? Mi az, amiből a nemes ember minden szolgálja? Itt Jézus beszél arról, hogy mind a tíz, mind a szolgája egyetlen egyet kapott. Egyetlen egyet kapott. Egyformán nincs kivétel. Mind a tíz szolga egy-egy gírát kapott. Vajon Jézus képes beszédében mi ez a gíra, amiből a nemes ember a magához szólított tíz szolgájának egyformán egyetlen egyet adott. A talentumokban is pénzről van szó a jelképes beszédben, de ott óriási számokat hallunk Jézus példabeszédében. Itt mindenki egyet kapott. Kettőt senkinek nem adott. Csak egyet. Ellentétben a talentumokkal. Nos, tehát más a gíra és más a talentum jelentése. Mi hát a példázatbeli gíra? Kedves testvérek, amiből minden szolga egyet kapott, és így egyformán kapott, az a kegyelem. A kegyelem. Akiket magához hívott, nagyon fontos, és oda mentek hozzá. Azok mind egyformán egyet-egyet kaptak. Egy-egy gírát. A gíra, a kegyelem. Kedves testvérek, a talentum pedig a kegyelmi ajándék. Az ige arról beszél, hogy a kegyelmi ajándékokban különbözőségek vannak. Nincs egyformaság. Ezért nem kapnak egyformát, hanem különbözően kapnak. A gíra tehát Isten kegyelme, amiből egyformán adott minden szolgájának. Nézzük hát a történet szereplőit most már, hogy tudjuk, hogy a gíra a kegyelem. A történetben, amit Jézus elmond példázatképpen, szerepel egy nemes ember, ez ő maga, Jézus. Azt olvastuk, hogy messze vidékre ment, hogy országot szerezzen magának. Jézus Krisztus az, ő az a nemes ember, aki nagy árat fizetett azért, hogy országot szerezzen. Nagy péntek és húsvét között véres harcot vívott azért az országért, hogy megszerezzenek. Hogy a miénk legyen, és mi oda egyszer eljussunk. Amikor Jézus a kígyó fejére taposott ott a Golgotai kereszten, amikor elvégezte azt, amiért jött, akkor szerzett országot. Ezért jött, és egyszer visszajön az ország szerzés után, mondja, és maga elé hívja azokat, akiknek kegyelmet adott. Akik kaptak egy-egy gírát. A történetben vannak még szereplők,
Ott vannak a történetben még a szolgák, és ott vannak az alattvalók. Kik ezek? Kikről beszél Jézus? Most testvérek, ez a kettő lehetünk csak mi. Alattvalók vagy szolgák? Kik az alattvalók? Testvérek, mindenki alattvalója Istennek. Mert mindenki alatta van Istennek. Ezért minden ember alatt valója Istennek. Nincs kivétel. Isten van mindenki és minden fölött, így minden és mindenki alatta van, és az ő alattvalója.